Mit gondoltok? Jókor születtünk, vagy rosszkor? Én úgy döntöttem, hogy utána járok. 2008-ban, amikor elkezdtem az egyetemet, kitört a válság. Szüleim és barátaim, gondolom, mint sokatoknak, gyakran panaszkodtak a válság miatt, ezért felkerestem 26 banki felsővezetőt, és több órás mail-interjút készítettem velük. Majd rájöttem arra a megnyugtató tényre, hogy ők sem tudnak mindent. Überguruknak hitték magukat, de rájöttek, hogy nem azok. A válsággal való találkozást az egyik felsővezető válasza írja le a legjobban. Jött, mint a kőbalta. A válsággal való találkozást az interjúk szerint egyébként két része lehet osztani, 2007 őszére és 2008 őszére. Ugye 2008 őszén robbant ki a válság, ezért az előbbi az érdekesebb. Fel is tettem a kérdést a felsővezetőknek, hogyha 2007 őszén tudták már, hogy probléma van, akkor miért nem tettek ellene? Erre az egyik vezérigazgató helyettes meg is mondta a választ, hogyha 2007 őszén ők létszámleépítéseket és szigorításokat eszközölnek, akkor, amikor dübörög a piac, mire kiderül az igazuk, elvesztik az állásukat. Egyébként az interjúk során több érdekes hibára is fény derült, most ebből szeretnék nektek párat elmondani. Képzeljétek el, hogy volt olyan felsővezető, aki azt gondolta, hogy a növekedés időszaka az sosem lesz vége. Hogy a válság az egy olyan dolog, ami csak másokkal, máshol és más időben fordulhat elő, velünk biztos, hogy nem. Voltak olyan felsővezetők, akik berendezkedtek túlélésre. Azt gondolták, hogy a válságnak hamar vége lesz, ezt a pár hónapot valahogy éljük túl, aztán majd utána minden rendben lesz. Voltak olyan bankok, akik kerülték a tudatos kommunikációt. A válság szót nem szabadott kiejteni a bankon belül. De talán az egyik legérdekesebb, hogy megvágták a belső oktatásra szánt költségeket, mondván, hogy az oktatás az úgyis egy olyan dolog, amely csak hosszú távon fejti ki a hatását, rövid távon nem érdemes vele foglalkozni. Egyébként sok érdekes és pozitív történetet is elmeséltek nekem, ebből levontam magamnak a tanulságokat, most ebből szeretnék nektek párat elmondani. Az egyik tanulság, amit lemondtam magamnak, hogy mindig legyek higgadt, és figyeljek a tudatos kommunikáción. Az egyik vezérigazgató helyettes mesélte, hogy amikor a bankban sorban álltak a kollégájával, és beszélgettek az étterem sorában, beszélgettek arról, hogy ment a tenisz, hogy mi van a családdal, szóval ilyen magánéleti dolgokról beszéltek. És pár hónap múlva visszahallották, hogy ez volt a lehető legjobb dolog, amit csináltak. Ez volt a lehető legmegnyugtatóbb dolog. Azért, mert a válság kellős közepén, mikor 2 naponta menedzsmentülések voltak, ők nem azon aggódtak, hogy úristen válság van, hanem nyugodtan tudtak beszélgetni, és sugározták a higgadtságot. Javaslom nektek, hogy mindig figyeljetek oda a tudatos kommunikációtokra, mert sosem tudhatjátok, hogy szavaitok éppen kire vannak hatással. A második tanulság, amit levontam, hogy mindig kérdőjelezzem meg a rutinokat. Az egyik vezérigazgató mesélte, hogy a válság alatt eldöntötte, hogy 1 éven keresztül autóval minden nap más útvonalon megy be a munkahelyre. És ezt azért csinálta, hogy azzal a gondolkodásmóddal lépjen be a munkahelyre, hogy ő mindig keresi az új lehetőségeket, hogy ő nem a megrögzött útvonalon halad. Egyébként a végén elárulta, hogy ahhoz, hogy teljesíteni tudja az 1 évet, már tolatnia kellett az egyirányú utcákban. De végül sikerült neki. A harmadik tanács a humor. Az egyik interjú során bementem az irodába, ott volt előttem egy asztal,
és rajta volt egy kis csomag, válságcsomag. Rá volt írva, hogy crisis pack, és kérdeztem a vezérigazgatót, hogy mi ez itt, mi ennek a szerepe, miért van itt. És mondta, hogy ha bejön az ügyfél, és megkérdezi, hogy úristen, válság van, mit tudok csinálni, akkor azt mondja neki, hogy itt ez a válságcsomag, van benne egy kicsi horgászbot, van benne WC papír, papírzsepi, gyufa, ez megoldja a problémáidat. Szóval kívánom nektek, hogy mindig találjátok meg a saját kis humorcsomagotokat, amely segít nektek, hogyha éppen a lejtőn vagytok. Szóval rosszkor születtünk, vagy jókor? Attól függ, hogy a válságra, mint lehetőségre, vagy mint veszélyre gondolunk. Diákéveinkben elhittük, vagy elhisszük azt, amit a média mond, azt, amit a pesszimista barátaink mondanak, amit a tankönyvek mondanak, azt, hogy a válság eredendően egy negatív, rossz dolog. Ezzel szemben az interjúk során rájöttem, hogy a felsővezetők mindig a két oldalát nézik. Minden egyes szituációban keresik a lehetőséget. Kívánom nektek, hogy ültessétek el a fejetekben a lehetőség csíráját, mert később ezzel lehettek sikeresek. Szóval rosszkor születtünk, vagy jókor? Csak rajtatok múlik.